Azért döntöttem úgy, hogy részt ezek az előadásokon, mert rendkívül sok klímaváltozást és zöld átállást érintő kérdésről volt szó ezeken az intenzív kurzusokon, és szerintem a mai életünknek az egyik legfontosabb kérdése ez. Szerettem volna mindenképp így fiatalon ezzel tisztában lenni, hogy aztán a jövő generációjának és tovább tudjam adni majd ezt a tudást, de nagyon fontos, hogy az én generációmban ezt minél jobban tudjuk használni. I decided to attend this lecture because it was like based on cultural values and like using it in professional environment, and it is very interesting to see like a lot of like cultural dimension being played in like real life and how you can implement it in organizational level, trying to like implement these changes and stuff like that. Azért választottam a Design of Thinking gyakorlati módszertanának az alkalmazását, mert úgy gondolom, hogy ez a jövő marketingje. Ugyanis egy nagyon átfogó képet ad arról, hogy igazából hogyan lehetne megfogni azt, hogy kit is szeretnénk elérni, és hogy milyen termékeket szeretnénk nekik eladni. Azért döntöttem úgy, hogy részt veszek ezen az előadáson, mivel nagyon érdekesnek találom a témát. Alapvetően a katonai hadviselés mellett milyen hatásai vannak a gazdasági hadviselésnek a jellegi politikai környezetben, és nagyon érdekes use case-eken keresztül vezetett át a oktató minket a tanórán. Soha ilyen hasonló programmal még nem találkoztam, és hát annyira változatos volt, hogy a fenntarthatóságtól kezdve a légzéstechnikákon át, pszichológiai tippeken keresztül nagyon sokféle lehetőséget és képzést kaptam az elmúlt napokban, ami szerintem elképesztően jó. I decided to attend this lecture because first of all it's done by Schneider, which is a really big company here, and all of us want to join for one reason or the other, and then it was on change management, something that I'm doing in my master's. Basically, it was the implementation of AI within change management, and if you want to get into supply chain as well. A leginspirálóbb gondolat nekem az volt, hogy miért fontos átállni azokra a zöld erőforrásokra, ahelyett, hogy ezeket a fosszilis erőforrásokat használjuk. Látjuk azt, hogy gyakorlatilag nem nagyon van más választásunk, át kell állnunk, elektrifikálnunk kell az erőforrás felhasználásainkat, és a fosszilis üzemanyagot minél gyorsabban el kell hagynunk. A leginspirálóbb gondolat az volt az előadáson, hogy milyen látószögből mit vizsgáljunk meg pontosan. Tehát, hogy nem is maga a pontos mondat volt az, hanem maga az egész, ahogy elő lett adva, hogy miért fontos az, amit éppen a módszertanban tanulunk, vagy csinálunk. The most inspiring idea for me during this lecture was that it was probably the cultural dimension, like specification of like how can we categorize or differentiate between different factors of like culture, like this culture may be a little bit more masculine and this one may be more feminine and vice versa and stuff. Én azt mondom, hogy minden előadáson van és volt inspiráló gondolat, ami abban a szempontból nagyon hasznos, hogy nem egy mesterszakról érkeztek ugye a hallgatók, hanem lényegében az összes mesterszakról, a magyar és az angol nyelvű mesterszakokról, ahol azt gondolom, hogy azon túl, hogy részt veszünk ezen az előadásokon, ez egyfajta közösségépítő erővel is bír. Tehát a mellettünk ülő magyar vagy angol nyelven beszélő tanuló hallgatótársunkkal megismerkedhetünk, és a szünetekben pedig az előadókkal kapcsolatokat építhetünk, ami azt gondolom, hogy a szakmai fejlődésünk és a karrier útunk szempontjából nagyon fontos. Volt, ami nagyon meglepett és elgondolkodtatott, az az volt, hogy ha már van egy átfogó képünk arról, hogy ki is a mi célcsoportunk például, akkor bele se gondolunk abba, hogy a buktatókat hogyan oldjuk meg a lehető legegyszerűbb módon igazából, és nem kell mindig mindent túl gondolni. The lecture about AI, I think that this kind of seminars are more related to what is happening to right now in the world, what is transforming the world, and I think this kind of seminars is more interesting for me. Ami igazán meglepett, ezen az MVM-es előadásom volt, hogy az átlag hőmérséklet már 1,55 Celsius fok fölött van. 2024-ben ez volt a rekord, az igazán ijesztő volt, úgyhogy ez egy nagyon sürgető zöld átállást sugall nekem. Something that surprised me is I didn't know that we really have to get advanced in the use of AI into the decision making, and the need to learn more new skills every now and then, like they still are learning. Nem gondoltam soha, hogy egy egyetemi képzés keretében jóga órán fogok részt venni, még hogyha csak légzéstechnikákról is volt szó. Egészen elképesztő volt 3 órán keresztül zen állapotban lenni egy egyetemi előadóban, hát erre nem számítottam.
Igen, tervezek, még egy workshopom lesz, az viszont change management-tel kapcsolatos, ami szerintem kifejezetten érdekes a mai világban. So far, I participated in 4 lectures, and I like the fact that most of the teachers in these intensive seminars are not actively doing teaching, but they are also practicing in their own field. And I think we can learn valuable insights from people who are actually working in the job. Igen, vettem részt tavaly is, illetve idén is most lesz az utolsó előadás, amin részt veszek. Mindegyiket nagyon inspirálónak találtam egyébként, azért ezeket választottam. I am planning to attend more lectures. Actually, in like 15 minutes, I'm having another like lecture as well, and I hope it will be as impressive and very insightful as this one. I had a keen towards the guy in this major with the supply chain because I'm looking towards supply chain in my future as well. He was very informative. He took on all the perspectives of the change management and supply chain, and also told about everything that's in the new world coming towards the supply chain, about what new softwares are coming. He also told about the new model which we don't have in the textbooks yet, so I think it was quite good. Ami leginkább tetszett az, hogy bevonták a hallgatóságot, és mindig próbálták olyan példák mentén felvezetni az adott témát, amivel tudtunk azonosulni. A legjobb azt tetszett, hogy elabból egy ilyen icebreakerrel kezdett, hogy mindenki kicsit mozogjon, mindenki kicsit elengedje a fantáziáját, hogy ne legyen befeszülve, és ez a mechanizmus ment végig igazából az egész előadás alkalmával, hogy azért használjuk mi is az agyunkat, hogy interaktívak legyünk, és hogy ne csak meghallgassuk, hanem tanuljuk is, és alkalmazzuk is azt, amiket elmondtak az órán. Összességében benyomásom az, hogy nagyon összeszedett a tematika, és kifejezetten releváns és szakértőktől tudunk naprakész információkat kapni. Igen, ugye nagyon-nagyon sok téma volt, és ugye ezek párhuzamosan voltak megtartva, és hát nyilván nem tud az ember mindenhol ott lenni. Például engem nagyon érdekel a mesterséges intelligencia, és kapcsolatokat kell építenem, mert hogy szerintem ez a jövő. Űrkutatás és mesterséges intelligencia, a jövő gazdasága erre épül.